vagyunk a második résszel. Hát igen, itt vagyunk. Ja, most távolén játszok, de látjátok azért laggol a videó miatt, pedig lazán vette, 30 FPS-en voltam távolén. És hogy így videóra átváltottam, most laggolok. De szerintem visszaveszem. Ó. Azt hiszem ez nem. Várjál, megnézem még mik vannak. Nagy automatár legyen, és legyen. Ó. Azt hiszem így lesz jó. Így hát. Hát azt, ó, gyors megöljük. Legyen páncélunk. Jó. Lesz páncélunk. No, no. Lesz páncélunk. Lesz páncélunk. Én meg addig megyek felfedezni. Így eldöntöttem, hogy ez ilyen felfedezős lesz, bányát keresek, stb. Stb. De itt úgy látom, tele vagyunk tehénnel, úgyhogy ez jó jön. No. Na, benne vagyok, és nem tudom kijutni. Igaz. Én laggolok, de nem tudom. No. Jó, keresünk bárányt. Így. Oké. Oké, ezt kivágom gyors. Ja, bocsánat, egy kis vágás volt. Kellett mennem WC-re, és azon videó kívül megcsináltam a kis kertemet. Szereztem azt hiszem 3 vasat. 3 vasat, abból csináltam egy vödröt, igen. És akkor csináltam egy kis kertet. Hú, ebben még nem gondoltam bele. Ebben tényleg nem gondoltam bele, de... Most én mit csinálok? Nem tudom. De várjon, egy kicsi vágás lesz, mindjárt jövök.